Szerintem itt vannak. Az lehetetlen, mindenképpen nyugatabbra vannak. Ugyan kérem, mit írt maga? Háborús végigharcoltam. Hogyan teherautó készen? Nem így van. Rendben, korán reggel indulunk. Titkosszolgálati jelentéseink szerint a japánok itt vannak. Itt, meg itt. Teljesen körülvették haderőinket. Bármelyik pillanatban itt lehetnek. Nem! Maga téved! A mi jelentéseink mindig pontosak, és ez szerint a japánok itt, és itt vannak, és minden oldalról támadhatnak minket. Ugyanez teljesen nevetséges. Francia felderítőim jelentései szerint ezen a területen egyetlen japán sem található. Ugyanez képtelenség! Honnan szerzi az információit? A felderítői tehetségtelenek! Azt sem tudják, hogyan kell kikemlelni az ellenség szándékait! Nagyon rossz hírem van. A japánok önök mögött vannak. Elfoglaltuk a támaszpontot. Maga és maga! Azonosítsák magukat! Azonnal! Kezdjen! A franciák tábornoka vagyok, Pierre Lautrec. Az angolok tábornoka, Robert Foster. Az amerikaiak tábornoka, Abraham Lincoln. Az afrikai nép tábornoka, Guvoi Sakanu. Önök a foglyaim! Kezeket fel! Ezt a 4 tábornokot fogva tartják a japánok. És a mi feladatunk, hogy kiszabadítsuk őket. Uraim, szót kérek. Nos hát, a legfontosabb dolog, hogy még azelőtt próbáljuk kiszabadítani a 4 tábornokot, mielőtt az ellenség végez velük. Azért jöttünk össze, hogy kijelöljük az erre alkalmas embereket. A 007-es ügynök most éppen Dél-Afrikában dolgozik. Legjobb nyomozónk sajnos átállt az ellenséghez. Snake Plissken 3 éve halott. Rocky. Nos, ez katonai akció, nem az ő műfaja. Black Fox kapitány mostanában a családjával van elfoglalva. Ő pedig egyáltalán ki ez? A közismert Dom Vinthadnagy. Azt mondják, ez a fickó nem fél semmitől. És néhány kommandós mégis behozta? Nem egészen. Johnson ezredes vagyok. Ez itt Thompson ezredes. Telefonbeszélgetésünk alkalmával nem említettem, de nekünk most el kell utaznunk Luxemburgba 4 napra, hogy egy Tokió ellen irányuló kampányt készítsünk elő. Állítson össze egy kommandó osztagot. 4 nap áll rendelkezésére. Ne feledje, ha bármi bajuk történne, letagadjuk a megbízatást. Fantasztikus küldetés.
Miért ne? Nem, majd ha azt mondod, papa. Papa! Ne mozdulj! Mindenki a földre! A szentségit, ne lőjetek! Fegyvertelen vagyok! Odaadom a pénzemet! Ne lőjetek le! Megadom magam! A tiétek! Szemét! Ki a szemét? Hülyének nézel? Kapitány, maga az! Én azt hallottam, hogy meghalt. Lemegy, kis meló. Magával szívesen dolgozom, mindig is jól megértettük egymást. Emlékszek rá elég szép időkre. Baszki, azt sem olyan vicces vagy. Csináltam valamit? Semmit. Semmit. Ne, kérlek, ne üss tovább, inkább megadom magam. Ne üssél. Kélek, ne lőj le! Ne lőj, ne bánts! Mondtam már! Hallgass már! Utána gyerünk! Gyere szár, indulj már! Ez egy szar!
Öreg, elvetted a vacsorámat, és meg akarsz lógni? Ki vagy te? Nem muszáj tudnod, de én tudom, hogy te ki vagy. És azt is tudom, hogy épp most szöktél meg. Na és mit akarsz itt? Ismerem a múltadat. Megjártad New York, London és Kína börtöneit. A japánok is el akartak kapni, de meglógtál előlük. Úgy tűnik, mindent tudsz rólam. Ha most feladsz, újra megszököm. Erre nem lesz szükség. Elfelejthetjük a múltadat, ha megígérsz nekem valamit. Ez, ha csak az kell, bármit megígérek, és meg is teszek bármit. Te szemét, ezt meg ne próbáld még egyszer. Na jól van, szóval mit is kell tennem, tulajdonképpen? Szükségünk van a szolgálataidra. A célnak megfelelsz. Hölgyeim és uraim! Nagyon köszönjük, hogy eljöttek ma este. Üdvözlöm Önöket a versenyzők nevében. És már is itt jön a tokiói gyilkos Japánból. És New York Cityből a kínai negyed réme. Nagyon rossz előérzetem van. Pedig helyt kell állnod ma este. Ez a fickó már több embert kinyílt. Észnél vagy? És ezt csak most mondod? Mosolyog. Magabiztosnak kell lenned. Egy kis szerencsével sok pénzhez juthatunk. Nyugi. Széket kérek. Na most meghalsz! Ne szoríts, anyakam, nem kapok levegőt! Hát akkor mit csinálja? Te vagy a gyilkos! Dehogy csak egyszerű pankrátor vagyok. Figyelj, engedj el! Most inkább megdoblak, figyelj! Na most mit csinálsz? Na, mi az? Mit akarsz? Én doblak el! Ne, inkább magamtól! Észnél vagy? Én vagyok a tokiói gyilkos. Ez a szemét használta a nevemet. Mindenkit becsapott, ezért megölöm. Szóval engem is becsaptál! Azt hittem, a gyilkossal verekszem! Megsértettél! El is megyek!
Na most már kezdődhet a show. Ja, várj egy kicsit. Nem adnál egy kis előnyt? Nem szoktam adni. Nem ütöttem nagyot. Jól érzed magad? Jackie, kelj fel! Rohadt fel! Muszáj folytatnod! Gondolj a pénzre, megszerezhetjük azt a rejtettet! Tényleg a pénz! Viszik a pénzt, el fogják vinni a pénzt! El fogják vinni a pénzt! Kelj fel! Kelj már fel! Igyekezz már! Úgy mozogsz, mint egy lajhár! De mindenem fáj! Biztonságba kell helyeznünk a pénzt! Megállni! Rendőrség! 15 év! Szerencsejátékért! 15 év. Már csak 10. 5 év? 5 év. És kész. És még 15 év. Megvesztegetésért? Add oda! És most már nem bűnösök. Elmehetnek. Köszönjük! Köszönjük! Többször nem fordul elő, köszönjük, viszlát! Aztán betartani? Most ezt a pénzt itt elosztjuk, mint mindig.
ennyi pénz, ez mind a tiéd. Emlékszem már rád. 3 hónapja Buffalo Cityben ugyanezt a trükköt adtátok elő. Most is csalással szerezted a pénzt. Azonnal tedd le az asztalra! Lili, én föltartom őket, te vidd a pénzt! Hol voltál mostanáig? Egy éve nem láttalak. Soha többet nem hagylak itt. Legutóbb is ezt mondtad. De most komolyan gondolom. Ha akarod, meg is esküszöm rá. Úgy festek, mint aki hazudik. Hát úgy nézek én ki. Hát ide néz. De ha még egyszer elhagysz, akkor megöllek. Hidd el, többé nem hagylak el. Kérlek, hidd nekem. Sok nővel találkoztam azóta, de egyik sem hasonlított hozzád. Szeretlek. Hogy? Szóval megcsaltál, te piszok? Dehogy is. Nem hiszem el. De hidd el. De ha kiderül, szétvernek, te átkozott csirkefogó! Lili, ilyen korán felkeltél? Van már reggeli. Lili! Lili! Mi az Isten ez? Kapitány! Látom, még mindig szeret játszani. Csak kipróbáltam, hogy formában vagy-e. Na jó, volna egy munka. Érdekel? Kapitány, szívesen elmennék, de nem enged el, nem enged. Ennek nem örülök. Pedig jó meló. Sok pénzt hozna. Várjon csak, kapitány! Öreg barátja nem hagyja cserben. Főleg, ha pénzről van szó, a válaszom, igen.
De mi lesz a barátnőddel? Nézd csak! Ja, vele? Én nem is ismerem. Jöjjön! Nagyszerű, végre egy igazi miadó, jaj, de jól! Én a helyedben nem örülnék. És mit bajod van? Figyelmeztetem! Ez az utolsó lehetősége, hogy megadja magát! Körül van véve! Ha nem jön ki, tüzet nyitunk! Ha bárki megmozdul, lelövöm! Várjon csak! Egyáltalán mit akar? Maguktól semmit. Ez a kettőnk dolga. Ehhez semmi közük. Nekem csak ő kell. Vissza mindenki! Senkit nem akarok bántani. Uraim, kérem menjenek hátra, ezt tényleg megteszi. Megteszi! Mozog, te mocsok. És jobb lesz, ha hallgatsz. Tudod, mire gondolok? Figyelmeztettelek. Azt hitted, viccelek? Lili, mindenki minket néz. Hagyd már abba! Fogd Hagyd be. már abba! Ezt nem úszod meg szárazon. És ne próbálkozz semmivel. Vagy szétlövök mindent! Szállj be! Indulás! Ő nem tudok vezetni. Nem tud? Azt mondja, hogy nem tud. Kos legyen, indulj! Indulj már! Megpróbálhatom. Elkaptam! Elkaptam! Én kaptam el! Elkaptam! Én kaptam el! Maga! Ne ront ide! Felfordít mindent! Le kéne lőni! Lelőni? Na? Csak egy életem van. És arra vigyázok. Lili, látja, uram?
Jól van. Maga is mehet. Én nem megyek, és ő is marad. Ugyan már, nem gondolod, hogy erről engem is meg kéne Meg akarsz lépni? Esküszöm, hogy csak dolgozni megyek. Nem fogok meglépni. Ismerem már a trükkjeidet. Esküszöm, ha nekem nem hiszel, kérdezd meg őket. Ez egy $500 000 dolcsi. Mi? Elég. Nem hangzik rosszul. Eddig miért nem mondtad? Én is veled megyek. Hé, megyek én is. Hé, miért vagy olyan szégyellős? Menj már! Nem merek. A szép lányok a hősöket szeretik, nem az ilyen bambákat. Te szerencsétlen! Add ide, majd én. Tessék. Köszönöm. Na, mi van? Kirúgott? Hülyeség. Ha az enyém lesz a pénz, minden lányt megkapok. Öreg fiú. És te mit kezdesz a részeddel? Még sose volt saját otthonom. Ha megkapom a pénzt, veszek egy darab földet a hegyekben. Megnősülök, házat építek, és sok gyereket csinálok. Mindegyikből kommandós lesz. Megtanítom őket mindenre. Nekem más se tervem. Csak egy vágyam van. Ha megkapom a részem, elverem az egészet. Hogyan? Elmulatom. Az tök mindegy, hogy hogyan. Ha nem lesz jobb ötletem, akkor majd leiszom magam. Sárga földig, leén. Én még nem tudom. De ahogy titeket hallgatlak, elköltitek helyettem is. Csak álmodozzunk. Senki sem mozduljon! Dehogy mozdulok! Dobjátok el a fegyvert! Nem mozdulok! Csönd! Na, gyerünk, mi lesz? Most ide a pénzzel. Ha megkaptuk, elmegyünk. Na, mi lesz? Na? Na. Ne butáskodj. Legközelebb légy óvatos. Ide vele. Csinos kislány vagy, ugye, tudod? A felét megtarthatod, ha adsz egy csókot. Egy frászt! Te jössz, gyerünk. Nem találkoztunk már valahol? Nem, szerintem nem. Pedig ismerlek. Én már tudom, ki vagy. Te vagy a rendőr. Megvan! Már emlékszem rád. Te vagy az, aki elvette a nyereményünket, de most nem versz át. Mondd csak, hol van most a pénzünk? Hol van? Beszélj. Beszélj, vagy beléd eresztek. Vagy én eresztek bele. Fel a kezekkel. Hát úgy látszik, megváltozott a helyzet. Azt
gondoltad, hogy ezt megúszhatod? Visszaadjál a pénzedet? Tényleg azt akarod? Hadd békén! De kapitány, ezt meg akart engem ölni? Elmehettek. Ilyen pekszériát. Visszaszerezzük a Vissza, pénzünket! bizony! Vissza! Tűnés! Itt ugrálsz, te! Gyere már! Még találkozunk! Jó kis forró leves. Megkóstolhatom? Sajnálom, de csak kettőnknek jut. Na, engedj! Menj arrébb! Kicsit megsóztam. Hoztam egy kis levest, neked főztem. Nem eszel? Nem kívánom. Riadó! Fedezékbe! Tűnés, ide, gyerünk! El kell tűnnünk! El kell tűnnünk ide, gyorsan! Tűnjünk el! Gyorsan! Gyorsan! Don halott, de a küldetésünk még él. El kell dönteni, ki legyen az új parancsnok. És mégis mi alapján választ? Mi alapján? Mondjuk a méret alapján. Én egyetértek főnök. Igen? És miért gondolod, hogy a méret a legfontosabb? Miért? Szerinted mi? Hát nem is tudom. Á, mit tudsz te? Te csak meglógni tudsz. Ha? Na döntsünk! Mire gondolsz, he? Semmire! Gyerünk! Indulás! Jaj! Lili, én igazán sajnálom, én... Semmi baj. Bocsánat, nem akartam, én igazán nem akartam, bocsánat. Semmi baj. Na, jó van, hát nem kell mindjárt begurulni. Na! A rohadék! Jaj! Gyere csak! Na, gyere! Elég volt! Don kapitány meghalt, és ti egymást marjátok! Össze kell tartanunk. És még előttünk a küldetés. Lilinek igaza van, nagyon sajnálom, bután viselkedtem. Kérlek, bocsáss meg. Jó, felejtsük el. Ez szép tőled. Ez az utolsó szivarom.
Szívesen neked adom, hogy kifejezzem hálámat, amiért megbocsátottál. Köszönöm, nem kérem. De el kell fogadnod, első osztályú. Várjatok csak. Észrevettétek? Amióta itt vagyunk. Olyan furcsa. Csönd van a környéken. Biztosan tévedsz. Én semmi furcsát nem érzek. Ne féljetek, itt vagyok. Te rohadék! Mit lögdöstök, hé? Ezt megbánjátok. Jaj! Régóta nem találkoztam már férfiakkal. Különösen ilyen fiatalokkal. És jóképűekkel. Köszönöm. Köszönöm. Ilyen sok nő jut egy férfira. Minden férfi erről álmodik. De nekem ez meg is adatott. Nem panaszkodhatom. De azért kell egy kis segítség. Tényleg? Besegíthetünk? Ilyen durva a legtöbb férfi. Mocskos a szátok és piszkos a fantáziátok. De szép lelked van, faszikám. Uraim, én művész vagyok. A szépség művésze. Elpusztítok mindent, ami nem olyan szép és tökéletes a környezetemben, mint ez a fehér rózsa. Várj csak, én is nő vagyok, nézd csak rám. Csinosnak találsz? Hm? Na hát, köszönöm. Ez is tökéletes volt. De hogy kerül egy ilyen csinos nő ezek közé?
Ó, nem, biztosan félreérted. Ezek elraboltak engem. Magukkal hurcolnak mindenhová, különösen ő. Mit beszélsz? Ez nem igaz! Ez nem igaz! Utálod ezt az embert? Sőt, gyűlölöm. Öld meg! Ne lőj le! Szeretlek! Szeretlek! Ne lőj! Jaj! Vigyétek el! Becsapott engem és meg akar dőlni. Ez nagyon rosszul esett, ezért megbüntetem. Sajnos nem éri meg a hónapot. Én ezt nem bírom. Szabadíts meg ettől. Ez nagyon nagy szégyen. Nézd, nekem feleségem van, 3 szép gyerekem, meg 2 csúnya. Milyen kár, hogy nem láthatnak így. Én már nem bírom soká, de ha egyszer megszabadulok innen, akkor megmutatom ezeknek, hogy milyen egy igazi tökös mákus férfi. Futni hagytál. Akkor miért fogsz el ismét? Mert szeretek vadászni. És most, hogy elkaptalak, saját kezemmel ölhetlek meg. Te kurva! Állj meg, Pipikém! Állj már meg! Hát állj már meg! Ez nem igaz! Ne szaladj el! Ne szaladj el! Na, meg vagy végre a tepsiben végzett, gyönyörű sülcsirke leszel, bizony! Hello, nővérek! Sajnálom, csak elkalandbozott a Pipikém, de már itt sem vagyunk. Bocsánat, nem akartam zavarni, tényleg a csirkémet kergettem. Nézzétek, itt van! Ez egy lány! Na most röpdös! Próbáld meg, gyerünk, repülj!
kell vallani, egész ügyesen csináltad. Én itt verekszem, értettem, meg csak itt ülsz és nézed? Miért? Így szokás, nem? Emily is így gondolkodik. És amíg én a bőrömet viszem a vásárra, ő csak asszisztál. Ki az az Emily? A társa, már találkoztatott. Jobb is, ha hallgatsz rá. Micsoda? Még hogy hallgassak rá? Amikor munka van, enyém a neheze, övé a wrestling. Oh. Na jó, ez talán nem egészen így igaz. Talán azt is ő mondta, hogy mentsél meg engem. Közösen találtuk ki. Ő csak azt mondta, hogy kövesselek és védjelek meg, hogyha kell. És te majd meghálálod. Ezt mégis hogy képzeli? Hát nem ő képzeli, hanem én. Köszönöm, majd meghálálom. Hé, most elmész. Hová? Vissza kell mennem az amazonok táborába, hogy kiszabadítsam a társaimat, különben te sem szerzed vissza a pénzedet. Ne feled, hogy megvédtelek. Ne félj, meghálálom. Még jó, hogy megköszönte. Na, ez se sikerült. Hé, mit akartok tőlünk? Hova taszikáltok? Mi az ördögöt akartok? Vetközni. Vetközni? Minek? Már sejtem. Mit sejtesz? Nem látod azt a két üstöt? Most megfürdetnek, és ha már tiszták leszünk, akkor jöhetnek a lányok. Figyelj, pöcörő, lehet, hogy ezt a dolgot félreértettük? Éhesek, és nem édesek. A fenébe! Gyerünk, kapjuk el! Na tökös, most jött el a mi időnk. Gyerünk! Vigyük az összeset. Ja. Mit állsz, hogy gyere már, meg akarsz halni? Pusztuljatok, büdös kurvák! Hé, várj egy kicsit, Lili még bent lehet. Ha? Körülvettek minket! Erre talán kijuthatunk. Csinálok egy kis helyet, csak figyelj!
Lili? Nem tudom, együtt ugrottunk ki. Lili! Megállj! Legjobb lesz, ha itt maradunk éjszakára. Az jó lesz. Hé, óvatosan, nem ismerjük a terepet. Az is lehet, hogy ellenség lapul ott bent. Körülnézek. Van bent valaki? Senkit se láttam. Akkor minek lövöldözel? Csak a biztonság kedvéért. És mi történt a fejeddel? Olyan sötét volt, hogy azt se láttam, hová tartom a puskát, és visszarúgott. Bolond vagy! Ja. Hé, mit csinálsz a szoknyám alatt? Gyere már ki onnan! Mi volt benne? Kinyílt és kiugrott belőle egy vámpír. Nem vagyok az anyád! Ne menj el! Eresz már az istenit! Te beszari! Uraim, beszállhatnék negyediknek? Honnan jöttek? Hová valósiak? Ébredj! Megöllek! Ja, te vagy az? Megöllek, ha nem hagysz békén, megöllek én, meg én! Most meg hova mész? Lemegyek. Aludni a pincébe. Nem jössz? Igen. Nem. Nagyon sajnálom. Kérem, bocsásson meg, de nem tudtam, hogy egy ilyen csinos hölgy van itt, és igazán sajnálom. Jó szerencse. Szegődj mellém, jó szerencse, szegődj mellém. Gyerünk, add, amire várok. Ó, na, nézzük csak! Ó, mamma mia! Istenem!
Köszönöm neked, hogy mellém álltál a szerencsében. Köszönöm, Krisztus! Köszönöm, Krisztus! Ugyan, uraim! Mi a baj? Eddig csak egy kört nyertem. Gyerünk, gyerünk, folytassuk tovább. Szeretnék még nyerni? Neres! Játszunk szabályosan! Még próbálkozol? Kis hamis, most elkaptam. Tudja, mi normális emberek nem szoktuk meg, hogy valakinek a végtagjai ennyire megnyúlhatnak. Mi is csak nehezen. Jaj! Segítség! Segítség! Na, hadd menjek veled. De én szarni megyek. Szarjál! Kösz. Köszönöm. És most szép lovagom, kérlek, persze. vigyél az ágyba. Kérésed? Parancs? Minden kérésed teljesül?
Sötétség erőit teljesítsétek, parancsom! Ma vért iszunk! Nézzétek, ez Lili! Épp jókor! Ez nagyszerű! De jó, Lili! Gyújtsd meg azt! Lili, már azt hittük, hogy meghaltál. És ha most nem jössz már, mi is, mint halottak lennénk. Nyugi, csak nem gondoljátok, hogy cserbe hagylak benneteket. És különben is. Még vár ránk a feladat. Igaz, meg kell találnunk a tábornokokat. Ilyen a mi sorsunk. Arra szerződünk, hogy embereket mentsünk meg. A többi nem számít. Imádom, hogy ilyen okosakat tudsz mondani. Eljött a mi időnk. Azt hiszem, ott a 500 000-nk. Adják gázt, kezdődik az akció. Gyerünk! Szeretlek, Lili! Szerintem már ezek rég halottak voltak. Így van, csodálkozom is, hogy ilyen könnyen megy minden. Úgy tűnik, hogy meglepették őket. Így van. Valószínűleg nem számítottak támadásra. Valaki megelőzött bennünket. Lehet, hogy lőttek a pénznek is. Hé, ne lőjetek! Ne lőjetek, csak mi vagyunk! Időben jöttünk? Segíthetünk? Te szemét! Mit keresel itt? Ti csináltátok ezt? Miről beszélsz? Ne beszélj mellé, hol a $500 000? $500 000? Erről eddig nem is volt szó. Hát nem megmondtam. Ha ezek így együtt dolgoznak, akkor abban biztos, hogy pénz van. Ne szórakozzatok! Ide a pénzzel, vagy meghaltok! Elnézz hülyének, ha nálam lenne a pénz, nem jöttem Szóval volna nem ide. gyűltitek meg ezeket? Még hogy mi ketten? Hogy gondolod ezt?
A túszokért jöttetek. Jobb, ha tudjátok, a túszok nálunk vannak. A játszmának vége? Nekünk a pénz is kell. És ha nem lesz a miénk, akkor meghaltok. Én ezt nem értem. Én sem. Akkor most kinél van a pénz? Most hova a francba mész? Ideges vagyok, pisilnem kell. Istenem! Nézzétek, mennyi pénz! Szóval ide rejtették. Istenem, végre megvan! Most, hogy megtaláltok, akár mehetünk is, nem? Nem is tudom, hogy élhettünk ennyi pénz nélkül. Na és mennyi jut nekünk ebből? Ne félj, jut mindenkinek. Nem is olyan rossz. És ez az első sikeres akciónk. Egyelőre az a kérdés, hogy tényleg megszereztük-e. Kikészítjük őket. Aki jobb, az viszi, és kész. Így van, így van. Én egyetértek vele, de azért semmi esetre sem akarok meghalni. Semmiképpen sem. Gondolkodjatok! Most elmegyünk! Reggel visszajövünk! És ha van egy kis eszetek, ellenállás nélkül átadjátok a pénzt. Különben végetek. Hé, van egy kis időnk. Osszuk szét a pénzt. És mindenki foglalja el a helyét. Hogyha visszajönnek, fogadjuk őket, és kinyírjuk valamennyit 1-től 1-ig. Igazad van. Kinyírjuk őket. Figyelj! Gondolkodtam a dolgon, veszélyes lehet. Maradjuk ki ebből. Te beszélsz, aki mindenbe belekergettél. Ez igaz, de nem halhatsz meg. Szükségem van rád. És ha sikerül, van egy új tervem. Biztosan tetszeni fog neked. Na jó, te vagy a főnök. Tűnjünk innen! Már semmi szükség. Az nem olyan biztos. Ezt még kipróbálom. Ez meg mi? Ez itt egy speciális amerikai támadófegyver, most találtam. Borzasztó sok pénzbe kerülhet, mindenképpen ki akarom próbálni. Ezt figyeld. Látod? Látod, milyen ereje van? Úristen! Óvatosabb is lehetnél, vigyázhatnál magadra. Ki kell jutni. Indulj, majd én fedezlek. Ahogy nem látod magad. Egész csinos vagy, ahogy gyilkolsz. Strici. Máskor néz körül, most mázlid volt. De beszélsz! Lili! Eltalált.
Nem nagy ügy. Mondtam, hogy nézz körül, de nem hallgatsz rá. Ne aggódj. Nincs semmi bajom. Már nincs semmi baj. Jól van, ne félj, amíg engem látsz. Nem félek. Egész ügyes voltál. Büszke vagyok rád. Tudod, hogy sokat fejlődtél? Mi az? Mi történt? Mi van? Ne hajj meg! Ne hajj meg! Nem hagyjadsz itt! Nem hagyjadsz magamra! De mindig jó voltál hozzám. Ne törődj velem, őszletekkel. Ez igazságtalanság! Miért kellett neked meghalnod, Megbosszulnak, ezért megfizetek! Jaj! Rohadékok! Mi van? Miért nem lősz? Ha nem szerzünk fegyvert, mind meghalunk. Fedezz engem. Kimegyek. Várj! Lili, csak azt akarom, hogy tudd, ha megszerezzük a pénzt, ha túléljük ezt, szeretném, ha sok gyerekünk lenne. Én benne vagyok. Indulj! Lili! Lili! És ha meghalunk? Ha meghalunk? Erre nem gondoltam. Ezt jól csináltad. Most gazdagok vagyunk. Hé, ez mit keres itt? A pénzünket keresi. Kapitány, maga él! Ezek a rohadékok mindenkit megöltek! Hé, mi a baj? Én magával vagyok. Hát nem magának dolgozott. Miért lőtte le?
Az volt a tervem, hogy majd kinyírják egymást. De ő megmaradt. Aljas. Mit képzeltél, hogy ezt a kevés pénzt ilyen sok felé osztom szét? Nem mondom. Remek terv. Elvégezteted velük a munkát, aztán gyilkosokat küldesz rájuk, hogy megszabadulj tőlük. Nagyon rafinált fickó vagy. És a jutalom így egyedül téged illet. Hé, ne beszélj bele, ez az ő dolga. Semmi közünk hozzá, nem láttunk semmit, nem hallottunk semmit, már megyünk is. De hát... Megállj! Meg kell halnotok. Mert csak a halott ember nem beszél. De hát miért? Enyém lesz a pénzed! Halló, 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 halló! Ne zavarjon!
Mondja, miért nem jöttek hamarabb, hogy megmentsenek minket? Mi tartott ilyen sokáig? Meg is hallhattuk volna. Vagy ezzel nem törődnek? Mi a beosztása, és honnan jött egyáltalán? Nem látja, hogy tábornokok vagyunk? Nem tiszteli az elöljáróit? Én itt nem látok tábornokot, csak 3 szánalmas bohócot. Hé, hova megy?